Először is szeretném Önt tájékoztatni arról, hogy mik is azok a vállalati kötvények, és hogyan lehet velük pénzt keresni. A vállalati kötvény olyan kötvény, amelyet egy bank vagy egy vállalat bocsát ki a tevékenységei finanszírozására. Egy vállalati kötvény jellemzően hosszú lejáratú értékpapír, egy évnél hosszabb lejárattal. Most, hogy már tudjuk, mi a kötvény, szeretnék bemutatni Önnek egy vállalatot, jelesül a SAO bankot, amely a Global Future Enterprise Group Corporation tagja. Ez egy nagy kínai holding társaság, amely 4 vállalatot és egy bankot birtokol. A SAO központja Hongkongban található, a bank alapítója, Yang Shao pedig igen nagyra becsült személy, aki 2006 óta dolgozik a Global Future Enterprise Group Corporation bank ágazatánál. Yang Shao és én, a kötvényszakértők kifejlesztettünk és bevezettünk egy olyan innovatív személyközi üzleti modellt, amely világszerte emberek százezreinek segített már pénzt keresni. A SAO Bank valóban büszke rá, hogy a Global Future Enterprise Group ökoszisztémájának tagja lehet. 2022-ben indult útjára, célja, amint azt minden hivatalos anyag és irat is alátámasztja, a tőkebevonás és egy virágzó vállalat ökoszisztémájának bővítése. Most szóljunk néhány szót a SAO ökoszisztémájának vállalatairól és ezek szakterületeiről. A vállalat és a leányvállalatok mögötti hajtóerőt a bank jelenti. A beijingi székhelyű Global Future Enterprise Group a szülő holding vállalat, amely a banki biztosítási, hirdetési, technológiai és befektetési területen működő vállalatokat tartja ellenőrzése alatt. A második vállalat az 1988 óta működő Financial Partners, amely vagyonkezelési szolgáltatásokat nyújt magánszemélyeknek és vállalkozásoknak, és saját termékeivel a globális gazdasági szintéren is jelen van. A harmadik vállalat a Go Insurance, a Financial Partners leányvállalata. Ez élet, egészség, számlavezetési és üzleti biztosításokat nyújt 2013 óta. A negyedik a Global Future Technology and Culture, egy A-osztályú vállalat, amely technológiai fejlesztésekkel, tudományos és mérnöki tevékenységekkel foglalkozik. Fejlesztéseinek értékesítéséből komoly nyereségre tesz szert, és egy hidrogénmotorgyártó üzemet birtokol. Az ötödik vállalat a Universal Century, egy Beijingben működő, nagyra becsült hirdetési ügynökség. És végül a SAO Bank, amely közreműködött a vállalat korábbi partnereinek eltávolításában, akiknek a vállalat és leányvállalatai korábban kölcsönt nyújtottak. Ennek eredményeként a bank megteremtette a vállalat független és biztonságos ökoszisztémáját és növelte stabilitását. A MarketWatch amerikai kiadása szerint a SAO az utóbbi 10 év 20 legígéretesebb neobankja között van. A bank innovatív, személyek közti üzleti modelljével a bank teljesen megszüntette a közvetítőket, így bármelyik ország lakosai közvetlenül fektethetnek be SAO kötvényekbe. A bank kötvénysorozatot bocsát ki, korlátozott mennyiségben és meghatározott céllal. Jelesül a vállalat és minden leányvállalata üzletvitelének megfinanszírozása céljával. Miért nevezzük vállalatcsoportunkat ökoszisztémának? Mert mind a befektetési tevékenységek, mind a magánbefektetőknek fizetett kamatok esetében megszüntettünk minden tranzakciós résztvevőt és közvetítőt, a holding társaság pénzügyi ökoszisztémájának elsődleges szerepét a SAO játsza. Így minden befektetés és kamat a bankban halmozódik fel, amely megerősíti a vállalat eszközeinek megbízhatóságát, és új távlatokat nyit meg a teljes ökoszisztéma jövőbeli fenntartható fejlődése előtt. Most, hogy már tudják, milyen üzletágakban van allokálva a SAO befektetési tőkéje, beszéljünk arról, hogy milyen előnyökkel jár kötvénytulajdonosnak lenni.
Egyszerűen szólva, ön kap egy lehetőséget arra, hogy kölcsönt nyújtson egy banknak kötvények vásárlásával, és osztalékot szerezzen a Global Future Enterprise Group ökoszisztémájának teljes nyereségéből. A kötvény vásárlásának dátumától kezdve 7 naponta kap nyereséget 3 éven át. Például a BB 7280 kötvénysorozat megtérülése, egy kötvény értéke 80 HKD, heti hozam a befektetés összegének 3,15%-a. A heti osztalék tartalmazza a kötvények névértékének visszaváltását is. Nettó megtérülés 3 év alatt 392,75%. Például az AA 5190 kötvénysorozat megtérülése, egy kötvény értéke 4000 HKD, heti hozam a befektetés összegének 3,85%-a. A heti osztalék tartalmazza a kötvények névértékének visszaváltását is. Nettó megtérülés 3 év alatt 502,25%. A kötvények megvásárlása után minden befektető kap egy bejegyzett értékpapírt a bank forgalmából és egy kötvényvásárlási megállapodást, amely jelzi a jogszerű vásárlást és garantálja az osztalékok elhatárolási feltételeinek való teljes mértékű megfelelést és a kötvények névértékének visszafizetését. Ne feledje, hogy csak önön múlik, hány kötvényt szeretne vásárolni. Ettől függ a heti jövedelmének mennyisége, és nincs felső korlát. A minimális vásárlás 10 kötvény, azaz 10, 11, 12 és még több kötvényt is vehet egyszerre. A SAO Bankot 2022. szeptember 28-án alapították Hongkongban. A központja még most is ott található. Megalapítása óta már az Egyesült Királyságban is sikeresen megnyitott egy fióküzletet. A jegyzett tőkéje Hongkongban 7764 milliárd HKD, az Egyesült Királyságban pedig 989 GBP. Az Egyesült Királyságban az állam szabályozása alá eső üzleti tevékenységek közé a banki szolgáltatások, a kölcsönök és az értékpapírok kereskedelme tartozik. A SAO természetesen törvényes keretek között működik. A bank betart minden szükséges szabályt és megfelel minden követelménynek, amelyet a megfelelő kormányzati testületek szabnak ki. A SAO emellett nemzetközi jogalany azonosítót is igényelt, amellyel a bank egyértelműen és félreérthetetlenül azonosítható a nemzetközi pénzügyi tranzakciók során. A SAO minden eszköze a Global Future Enterprise csoport üzleteihez kötődik, és 100%-ig garantálják őket a vállalat eszközei, köztük a Financial Partners, a Go Insurance, a Global Future Technology and Culture és a Universal Century eszközei is. Mindent összevetve, a SAO jogi helyzete globálisan jól megalapozott. A bank a jogszabályoknak megfelelően működik, biztonságos és megfelelő pénzügyi szolgáltatásokat nyújtva ügyfeleinek. Most, hogy már azt is tudja, hogy a pénze hagyományos üzleti fejlesztésekre irányul, és azt is, hogy milyen jövedelmet kap, ha a kötvényekbe fektet, a SAO-ban kiegészítő kereseti lehetőségeiről fogok önnek beszélni. Minden ügyfél, aki számlát nyitott a banknál és átesett a KYC ellenőrzésen, kap egy személyes hivatkozó linket és egy lehetőséget, hogy felépítse a saját kötvénytulajdonosi csoportját, és jól keressen belőle. Amikor a tagok kötvényt vesznek az ön ajánlata alapján, ön azonnal nyereségre tesz szert. Ez lehetővé teszi, hogy magas jövedelmet érjen el, mert SAO bőkezű ajánlóprogramot kínál. 10 színből áll, ami azt jelenti, hogy ha az ön csoportjának tagjai ajánlják a bank kötvényeit másoknak, az ő vásárlásukból ön passzív jövedelemhez jut. Ajánlja a kötvényeket barátainak és ismerőseinek. A nyereséget azonnal jóvá írjuk, ez a partnerek által vásárolt kötvények egy bizonyos százaléka. Az üzleti hálózat 10 szint mélységben generál jövedelmet,
Az első szinten 7%-ot, a második szinten 3%-ot, a harmadik szinten 2,5%-ot, a negyedik szinten 2%-ot, az ötödik szinten 1,5%-ot, a hatodik szinten 1%-ot, a hetedik szinten 1%-ot, a nyolcadik szinten 1%-ot, a kilencedik szinten 0,5%-ot és a 10. szinten 0,5%-ot. Kövesse nyomon a csoporttagok és meghívott barátaik vásárlását digitális bankban, amely nagyon hasznos csoporteszközökkel rendelkezik. De ez még nem minden. Az üzleti hálózat építésével a SAO Bank partnereként ön egy további jutalmat is élvezhet, tokeneket. A digitális bankjában 2 egyenleg található. Az első a SAO Bank betéti kártyájáé, amelyen az osztalékai és a partnerprogramból származó bónuszok kerülnek jóváírásra. Ezek az összegek bármikor rendelkezésére állnak, hogy kivonja őket az e-tárcájába. A minimálisan kivonható összeg 50 HKD, ami megfelel 6,5 USD-nek. A második a T-egyenleg, amelyen az ajánlóprogram kiegészítő bónuszaiként kapott tokeneket írjuk jóvá. Például az első szintű partnere vásárol egy 10.000 HKD értékű kötvényt. Ön azonnal megkap 7%-ot, azaz 700 HKD-t, kiegészítő bónuszként pedig tokeneket is kap a vásárlás után. 1 HKD egyenlő 12 token. 700 HKD × 12 egyenlő 8400 token, ennyit kapott ön ezután a vásárlás után. Hogyan lehet elkölteni a tokeneket? Első, az ön számára költséghatékonyan vásároljon új szinteket az ajánlóprogramban. A bankszámla nyitása után alapértelmezetten egy szint lesz nyitva, a többi szintet pedig tokenekkel lehet megvásárolni, nagyon egyszerűen. Maximálni fogja a hatékonyságát, és még több nyereségre és tokenre tesz szert az ajánlóprogrammal. Mind a 10 szint megnyitásához 98.800 tokenre lesz szükség. Második, a tokeneket igazi pénzre lehet váltani a SAO Marketplace-en vett giftkézekkel, ajándékdobozokkal. Common, egyszerű, 4 és 40 HKD közti jutalom 1000 tokent ér. Rare, ritka, 800 és 2400 HKD közti jutalom 10.000 tokent ér. Mystical, misztikus, 2400 és 4800 HKD közti jutalom 200.000 tokent ér. Legendary, legendás, 6000 és 12000 HKD közti jutalom 500.000 tokent ér. Immortal, halhatatlan, 12.000 és 36.000 HKD közti jutalom 1 millió tokent ér. Egy doboz megvásárlásával készpénzdíjat nyer, a díjmennyisége csak a szerencséjén múlik. Az egyes dobozokat naponta egyszer lehet megvásárolni. Ha ön ambiciózus és tapasztalt befektető, jó csapatépítési készségekkel, a SAO Banknak különleges ajánlata van az ön számára. Legyen saját hazájában a bank hivatalos képviselője. Ahhoz, hogy erre a pozícióra jelentkezzen, a SAO Bank egy képviselőjénél a csapatában legalább 10 befektetőnek kell lennie. A szerződés aláírásakor ön pénzt kap a csapata fejlesztésére, valamint további bónuszokhoz és havi fizetéshez is jut. Az alkalmazásra vonatkozó további információkért keresse Wai Lui Senior Account Managert. Hogyan lehet kötvénytulajdonos és szerezhet osztalékot? Először is szüksége lesz egy hivatkozó linkre a közvetlen szponzorától. A linkre kattintva lépjen a bank hivatalos weboldalára, keresse meg a regisztráció gombját, és adatainak megadásával végezze el a regisztráció folyamatát. Majd erősítse meg személyazonosságát a KYC ellenőrzésen. Ez a megerősítés csak 10 percet vesz igénybe. Ezután lépjen be a bonds kötvények szakaszba, és válassza ki a megvásárolni kívánt kötvények sorozatát és mennyiségét. Ezen a ponton megtekintheti a jövőbeli nyereségére vonatkozó kalkulációt is. A következő lépésben közvetlenül vegye meg a kötvényeket, válassza ki a fizetési módot, például az USDT-t vagy a Bitcoint, összesen 16 fizetési mód érhető el,
Hajtsa végre az átutalást és ellenőrizze az értékpapírjai és a szerződése elérhetőségét a kötvény előzményeiben. Az első osztalékot pontosan 7 nap múlva kapja meg a betéti kártyájának egyenlegére. A nyereséget minden 7. napon fogja megkapni 3 éven át. Ezek az összegek bármikor rendelkezésére állnak, hogy kivonja őket. Vegye figyelembe, hogy a kötvények száma mindig korlátozott. Ha egy kötvény kifogy, a bank új kötvényt bocsát ki más hozammal és más áron. Kövesse nyomon a kötvények jelenlegi sorozatát digitális bankjában. Mostanáig a SAO Bank túlszárnyalta minden versenytársa várakozásait, és gyorsan fejlődik világszerte mindenhol. 2023-ban a bank tesztüzemmódban több fióküzletet tervez nyitni különböző országokban. 2024-ben pedig több országban és városban is elkezdi regionális fiókok megnyitását. A SAO Bank ügyfelének lenni annyit jelent, mint fantasztikus stabil jövedelemmel rendelkezni, elérni a pénzügyi függetlenséget és kivívni mások legmélyebb tiszteletét.